Megalakult a Rinyamenti Vízi Közműtársulat. Az alakuló ülésen a szennyvíz programban résztvevő 9 település képviselői vettek részt. A Föld napján tartott összejövetelen a társulat működési formáját is meghatározták a jelenlévők. A Vízi Közműtársulatnak gyakorlatilag ugye küldött gyűlés formájában történik majd a működése. Ebben döntött az alakuló közgyűlés. Társulatnak 3 fő testülete lesz, illetve van, amiről döntöttek. Ez az intézőbizottság, amely ugye az előkészítés végrehajtja a döntéseket, az ellenőrző bizottság, amelynek nevében benne van a feladatköre, és maga a küldött gyűlés. A teljes küldött gyűlés az gyakorlatilag 46 főből áll, akiknek a személyét majd a Vízi Közműtársulat hírlevélben fogja közölni a lakossággal, hozzájuk lehet fordulni bármilyen kérdéssel kapcsolatban. Az intézőbizottság tulajdonképpen ez a fővezető testületi szerv, egy elnöke van és 7 tagja, a társulat elnöke egyben az intézőbizottság elnöke is, az ellenőrző bizottság pedig 8 tagból és egy elnökből áll. A szennyvíz program 3137 ingatlant érint. Az újonnan alakult társulathoz 2400-an csatlakoztak, melyből 87-en vállalkozást képviselnek, a többiek magánszemélyek. Ez meghaladta 76%-os szervezettségi arányt, ami gyakorlatilag ugye említettük, hogy a pályázat második fordulós benyújtásához is szükséges bűvös százalékszám. Mai naptól kezdődően most már mindenki taggá vált, tehát eszi, nem eszi, a társulat tagja. Az ülésen az érdekeltségi egységet is megállapították a tagok, s a képviselők abban is döntöttek, kik lesznek az ellenőrző és az intézőbizottság tagjai. A 2400 belépő közül többen a lakástakarékpénztári szerződést választották, hiszen így jóval kedvezőbb fizetési feltételnek kell eleget tenniük a lakóknak. Az ülésen a szerződés megkötésének határidejét módosították a jelenlévők, hogy azok is csatlakozhassanak a beruházáshoz, akik eddig még nem tették meg. Én azt kérném a lakosságtól, illetve azoktól a lakosoktól, akik valamilyen oknál fogva nem tudtak dönteni, hogy tegyék meg ezt, és ha és amennyiben nem 2 részletben szeretnék a 260 000 forintot megfizetni október 31-ig, hanem 100 hónapon keresztül gyakorlatilag 1950 forint befizetésével, 195 000 forintot kell a 260 000 forint helyett megfizetni. A többi az az állami támogatás, amelyet a magyar állam ezen a Fundamenta lakáskassa szerződésen keresztül biztosít a befizetésekhez. Ezt még akkor tegyék meg augusztus 31-ig. A programban résztvevő településeken sikerült átlépni a 76%-os államhatárt, mely köszönhető a polgármestereknek és lelkes segítőiknek, akik belátták, miért is fontos, hogy megvalósulhasson a beruházás a térségben. A mai Vízi Közműtársulati alakuló közgyűlésen pontot tettünk az előkészítő folyamatnak a végére, megalakult a Vízi Közműtársulat, ami azt jelenti, hogy a nem csatlakozókat ismételten felszólítjuk, megkeressük őket, és felajánljuk még a csatlakozásnak a lehetőségét, hiszen a mai közgyűlés abban is döntött, hogy a magánszemélyek augusztus 31-ig még a Fundamenta igénybevételével is csatlakozhatnak ehhez a beruházáshoz, ami a havi 1950 forintos törlesztő részlettel történő megfizetését jelenti a közműfejlesztési hozzájárulásnak. Lábodon több mint 80%-os a bekötési igényszint, mely azt jelenti, a községben már biztosan lesz vezetékes szennyvíz. A lakosság döntő többsége az előtakarékossági formát választotta, ez is volt célszerű, hiszen így a 260 000 forint helyett csak 195 000 forintot kell a lakosságnak befizetni. A különbözet az egy állami kiegészítés, amely az állam ilyen módon támogatja a magánszemélyeket azért, hogy csatlakozzanak ehhez a vízi közműberuházáshoz. Egyébként Lábod község valamennyi utcájában, kivétel a Lenin utca, a minimális bekötési igényszint a 47%-ot meghaladta. Kivéve a Lenin utcában, ahol 35%-os a bekötési igényszint, ezért ebben az utcában a beruházás keretében nem sikerül kiépíteni a szennyvízhálózatot. A településen az elkövetkezendő napokban a vállalkozásokat keresi fel az önkormányzat, hogy ők is csatlakozzanak a beruházásokhoz. Következő lépés az, hogy a jogi személyeket, tehát a községben működő gazdálkodó egységeket megkeressük. Részben ez már meg is történt. Az ő csatlakozási szándékokat is megismerjük, arra biztosjuk, hogy a kommunális szennyvízükkel csatlakozzanak a hálózathoz, és az ő megkereséseket követően a szervezésnek a folyamata teljes egészében lezárul majd. Április 22-én a Rinyamenti Vízi Közműtársulat megalakulásának napján indult egy honlap is, a www.nagyatát.csatornaprogram.hu, ahonnét bővebb felvilágosítást kaphatnak az érdeklődők a vezetékes szennyvízhálózat kiépítéséről.